éles hallgattam, elmentem az emberhez, mert soha-soha nem szerettem. Mikor jött a házba, én úgy érzettem, hogy egy nagy homály ereszkedik rám. És mikor ment el, nekem jött fel az áldottnak. Én már két vagy három esztendeje azt gondoltam, s nem született gyermekem, de a másik két menyecskét se. Öppeg ezért a tanúban nemes mondta nekünk másként, csak úgy, hogy a Kösmarci Ádám őstermenyei. Ez akkoriban erős nagy szintén. Feltettem magamba, hogy én bizony nem leszek a Kösmarci Ádám őstermenye. Illésnyi Erdős Ágnes nagyon szívesen mesél a gyerekeknek, felnőtteknek egyaránt. Olyan közegben nőtt fel, ahol a mese mindennapos volt. És egész életét áthatotta a hivatástudat, mellyel örökölt kultúráját tovább éltette. Én teljesen székely családba születtem, anyukám Isten segítség, édesapám Józsefalvi volt, és ők csak ezt a nyelvezetet használták otthon. És nekem nagyon, tehát annyira hozzászoktam, hogy nem volt furcsa, és a mese az úgy jött, hogy szerettem volna magamat kipróbálni. És otthon így gyakorolgattam már 20 éves koromban, és elmentem az első mesemondó versenyre, amit Bonyhádon a könyvtárban rendeztek meg, Emma néni, Kelemen Emma néni, és szép eredményeket értem el, és akkor így menegettem minden évbe. Akkor volt az első kakasdi, ott is, és akkor utána meg már úgy voltam vele, hogy megvoltak a díjak, amiket akartam, akkor már úgy voltam vele, hogy inkább tanítom a gyerekeket most már. A mesék Sebestyén Ádám gyűjtésének eredményei, ami persze mindig egy kicsit átváltozódik, hiszen ahány alkalom, annyiféleképpen hangzik el. Amerre járok, mindenhol keresek mesekönyvet. Vagy találok, vagy nem, de általában Aldunáról is hoztam már bukovinai meséket. A rohanó és a világhálóval teletűzdelt gyermeki élet tele van egészen más típusú és feldolgozású történetekkel, mégis a legkisebbek szívesen gyűlnek még ma is a mesélő köré. Tavaly is volt 4-5 kicsi, aki hát eljöttek, mert most már van hova menni, eddig nálam otthon volt ez a gyakorlás, és most már itt van a székelyházban, van egy helység, ami direkt szóltam a szülőknek, akinek van fölösleges könyve, vagy játék, társas játék, mert ugye nem lehet másfél órán keresztül nyúzni egy gyereket, tehát ilyen egyéb dolgokat is beviszünk, bevarázsolunk ezekbe a tanulásokba, és igen, jönnek, a kicsik inkább jönnek, a nagyobb bacskák is, de kevés a nagy gyerek már. Óvodában dolgoztam, és mind adus, ott mesélgettem én, de én igazából a felnőtteket szoktam megszólítani a mesémmel, ahhoz vagyok jobban szokva, vagy nekem az jobban fekszik, és hát ha így elhívnak valahova szerepelni, nagyon szívesen megyek, és tényleg, főleg az idősek, mert már kitanultunk ebből a beszédből sajnos, újra vissza kellene ebbe szokni, az énekeket is székelyesen kellene, tehát, és nagyon nehéz, mert nem mindennapi nyelv. Szeretek rövidet mondani és csattanóst, mert mikor elkezdem és se eleje, se vége, az engem zavar. Tehát legyen rövid, inkább mondok kettőt, de az akkor hozza meg a hatást. Trézsinnek lett 8 gyermekes, Emlinnek lett 6, még azoknak is a gyermekei. Ha biztosan megbocsájt a Jóisten sajogja felől veszem. Mert tudják, hogy ezen a világon a legnagyobb dolog a szerelem. Ha nincsen társad, vagy szeretetlen társad kell még, olyan, mintha örökké homályba vonnál. De ha van, kit szeres, s tégedes szeretnek, akkor örökké sütre állnak. Ágnes a mesélésen kívül a bátaszéki székelyház berendezésében is szerepet vállalt. Tamás Istvánné Iboly nénivel rendeztük be annak idején a tájházat, ott is nagyon sokat segítettem, és ő megtanított ágyat bevetni, megtanította, hogy melyik a hosszú párna, melyik a németes párna, az ilyen lepedő, az olyan lepedő, és amikor Iboly nénénk meghalt, akkor az idősek hozzám hozták a megóvott kincseiket, és én nagy szeretettel rendbe raktam őket otthon, direkt egy szekrényt csináltattam, hogy az emeleten, hogy meglegyen minden,
és most eljött ennek az ideje, és ide került minden, amit sikerült összegyűjtenem. Nagyon szívesen hoztam ide. Kakasról is kaptam egy egész vetett tárgyat a vőmtől, úgyhogy a fele Andrásfalvi, a másik fele Józsefali a szobának. Az is kiderült a beszélgetés közben, hogy bizony annak idején volt rivalizálás a bukovinai falvak lakói között. A hallomások szerint volt, amikor még ott kinn éltek, akkor igen, igen. De most már szerintem mindenki, ha találkozunk, örülünk egymásnak, mert egyre kevesebb az ilyen összejövetel. Vagy nincs rá kereslet, vagy nincs rá pénz, vagy megváltozott a világ sajnos, és nem jó irányba, úgy gondolom. Én is minden rendezvényre, amire csak tudok, nagyon szívesen elmegyek, mint vendég, és örülök minden találkozásnak, mert ki tudja, mit hoz a holnap.